Várjál. Most a széket veszi. Oda ülj. Hova? A szék és az ágy közé. Ide? Jó, oda ülj. Hogy üljek? Hát googolj. Anyáda. Majd így. De... Nem, csak végig látszol, jó? Várj, kezdem az ütemet. Én minden tudom vagyok, mert ide gitározok, dobolok egyszer, azt próbáljuk. Meg úgy pont nem látom. Megváltak készítem velem! Jövök a gitárt, én majd becsatlakozok. Várjál. Tisztáljátok a csövön! Nem vagyunk pipozik! Hogy van a